Ebben a videóban egy egyszerű weboldalt fogok elkészíteni. Ennek a weboldalnak két célja lesz. Az egyik, hogy az eddig általam már elkészített videókat tudjam publikálni a szociális média platformoktól függetlenül is. A másik, hogy szeretném írásos formában is publikálni az elkészített videókat. De úgy gondoltam, hogy a weboldal elkészítésének a folyamata hasznos lehet mások számára is. Például hobbi projektek, induló vállalkozások számára az itt bemutatott weboldal készítési út esetleg megfelelő lehet. Előre bocsátom, hogy ebben a videóban nem szerepel semmiféle promóció, illetve a kedves nézőről sem feltételezek magasabb informatikai tudást, mint amelyet középiskolában tanulhatott. Végül az itt bemutatott és használt programokat úgy válogattam össze, hogy azok teljesen ingyenesek legyenek, és akár egy több mint 10 éves számítógép is képes legyen a futtatásukra. Végül pedig a videó szempontjából azt is fontosnak tartottam, hogy egy olyan módszert mutassak be, ami kellően időtálló lehet, és így az itt megszerzett tudás hosszú évek távlatában is értéket tud számodra nyújtani. Ugyanakkor nem célom, hogy a weboldal készítés témakörével kimerítően foglalkozzak egyetlen egy videóban. Inkább szeretnék bemutatni egyetlen fajta megoldást, de azt kompletten, amivel hasonlatos weboldalakat tudsz majd készíteni. Először is fontos tisztáznom, hogy mit értünk egyszerű weboldal alatt. Azaz, meg kell határoznom a weboldalnak a céljait, és azokat a képességeket és tulajdonságokat, amelyek a cél elérésében szükségesek vagy opcionálisak. Úgy is mondhatnám, fel kell mérni az igényeket. Egy analógiával élve, egy weboldalra tekinthetünk úgy, mint egy olyan eszközre, mint egy jármű. Járműből sokféle van. Tengeralattjáró, repülőgép, korcsolya, gépjármű, roller. Ugyanakkor a céljainknak megfelelően elképzelhető, hogy csak egyetlen típusú jármű lesz megfelelő. Máskor, sőt talán többször elképzelhető, hogy egy adott utat többféle járművel is megtehetünk, és leginkább csak egyéni preferencia lesz a döntő. Azonban fontos, hogy megfelelő mennyiségű időt és energiát fordítsunk az igényeinknek a felmérésére, különben elképzelhető, hogy Budapestről Bécsbe repülővel megyünk, holott más megoldás lehet, hogy sokkal kényelmesebb és költséghatékonyabb lett volna. Az ebben a videóban elkészítendő weboldal is abba a kategóriába esik, ahol többféle megközelítést alkalmazhatnánk. De ezt egészen addig nem is tudhatjuk, amíg az igények felmérését nem végeztük el. De honnan is tudhatnánk, hogy mi az, amire feltétlenül szükségünk van, mi az, amire a közeli vagy távoli jövőben lesz szükségünk, illetve lehet, hogy szükségünk van rá, de mégsem feltétlen éri meg belefoglalni. Az igazság az, hogy az igények felmérése már önmagában egy nagyon mély témakör. Én ezt a videót viszont gyakorlatiasnak szánom, nem pedig elméletinek. Éppen ezért egy egyszerűsítéssel fogok élni. Elkészítettem egy listát az igények felmérése érdekében, amelyet egyszerű weboldalakra alkalmazhatunk. Ez a lista nem teljes körű, de mégis hasznos lehet. Az első kategória, amit meghatározok, az a nincs rá szükség és nem is lesz. Ilyenek például a felhasználói profilok, a regisztráció, hozzászólások vagy közösségi funkciók. A látogatói információkat sem kívánom gyűjteni, tehát nem lesz szükségem analitikára, sütikre. Vásárlás, rendelés, webshop funkciókat sem szeretnék a weboldalra, illetve az egyedi kinézet vagy stílus sem fontos számomra. A következő kategória, amire szükség van már a kezdetektől. Legyen gyors a weboldal betöltése és akadásmentes a használata. Legyen magasfokú kompatibilitása, azaz régebbi eszközök és webböngészők is viszonylag jól meg tudják jeleníteni. Harmadik, legyen a weboldal akadálymentes, azaz a szöveg legyen rajta jól olvasható, nagyítható, és a felületi elemek legyenek könnyen érinthetőek. Negyedik, legyen a weboldal hordozható, azaz könnyen át tudjam vinni a weboldalt az egyik webtárhely szolgáltatótól a másik webtárhely szolgáltatóhoz. Ötödik, legyen a weboldal biztonságos. Pontosabban az informatikai támadási felületeket szeretném minimalizálni. Hatodik, minimális karbantartási igény. Azaz a már létező tartalmak működtetése ne igényeljen emberi erőforrást. Hetedik, könnyű menthetőség és helyreállíthatóság. Nyolcadik, keresőbarát kivétel. Azaz az internetes kereső robotok számára is könnyen elérhető és érthető legyen a weboldal. A 9 pedig az optimális költség a kivitelezéshez és a fenntartáshoz. Az utolsó pedig a bővíthetőség,
azaz a tárhely méretén kívül ne szabjon más gátat annak, hogy akár több ezer oldalnyi anyagra bővüljön a honlap. Az utolsó kategóriája a képességeknek pedig azok, amelyekre később meghatározott időn belül szükség lesz. Ilyen például a több nyelv támogatása, illetve a keresés a tartalmak között. De hogyan is működik egy weboldal? Egy weboldal nem más, mint egy egyszerű szöveges fájl, melyet a webböngésző jelenít meg. Ebbe a szöveges fájlba el tudunk helyezni speciális utasításokat, amivel elmagyarázzuk a webböngészőnek, hogy milyen kinézettel jelenítse meg a szövegeinket. Illetve ezeket a parancsokat, utasításokat használhatjuk arra is, hogy képeket, videókat, hangokat vagy egyéb elemeket ágyazzunk bele a dokumentumba. A különböző weboldalainkat, szöveges fájljainkat pedig összekapcsolhatjuk linkek segítségével is. Illetve van lehetőség komplett webalkalmazások, programok készítésére is, de ez messze túlmutat ennek a videónak a céljain. Ezeket a szöveges fájlokat létrehozhatjuk a legegyszerűbb szövegszerkesztő programmal is, mely jellemzően az operációs rendszer része. Ugyanakkor léteznek szövegszerkesztők, amelyeket kifejezetten erre a feladatra találtak ki. Illetve léteznek automatizált eszközök is, mint kódgenerátorok vagy tartalomkezelő rendszerek, melyeket használhatunk. Hogy mások megtekinthessék az általunk készített weboldalakat az internet segítségével, ahhoz elérhetővé kell tennünk számukra. Ez jellemzően úgy történik, hogy az általunk készített oldalakat eljuttatjuk, úgymond feltöltjük egy szolgáltatóhoz, aki a weboldalak megosztásával és tárolásával foglalkozik a nap 24 órájában. Erről a későbbiekben lesz szó még. Most pedig elkészítem az első oldalát a honlapnak. Ennek az elkészítése tovább fog tartani, mint a többié, ugyanis ezt az oldalt majd mintaként is fogom tudni használni. Úgy tervezem, hogy minden egyes videó egy önálló oldalt fog kapni, a videó az oldal tetején lesz, alatta pedig a videó tartalma szöveges formában. Első lépésként létrehozok egy mappát, melyben a weboldal fájljait fogom tárolni. Ezt webnek nevezem. Ajánlatos, hogy csak az angol ABC betűit használjuk a fájlok és könyvtárak elnevezésénél, illetve ne használjunk szóközöket, s lehetőleg mindent kisbetűvel írjunk. A web mappán belül létrehozok egy Milton Friedman könyvtárat és egy Széchenyi István könyvtárat. Ezeken a könyvtárakon belül minden egyes videó egy külön könyvtárat kap. A könyvtáraknak beszédes nevet adok, ez ugyanis több szempontból fontos. Egyrészt segíthet megérteni a kereső robotoknak a tartalmat, másrészt pedig szerepelni fog a böngésző címsorában is, és így a látogatót is segítheti a tájékozódásban. Most, hogy elkészült a könyvtár struktúra, a következő lépés az, hogy minden egyes mappába belehelyezem a releváns videófájlt és borítóhoz használatos képfájlokat. De mielőtt ezt megtenném, foglalkoznom kell a kép- és videófájlok tömörítésével. Ez egyrészt azért fontos, mert szeretném, hogy a látogató számára gyorsan betöltsön a weboldal és annak anyagai. Másrészt pedig azért fontos, mert a webtárhely szolgáltatók árazása jellemzően a felhasznált tárhely mennyiségén alapszik, azaz számomra költséggel jár. A videófájlok mérete lényegesen nagyobb szokott lenni a képfájlokénál. Ezen weboldal esetében pedig több mint 70 videóról van szó, mely több száz gigabyte tárhelyet is elhasználhat feleslegesen, ha nem foglalatoskodunk a tömörítéssel. A videók tömörítése egy mély témakör, melyet itt most leegyszerűsítek. Alapvetően a videók tömörítése veszteséges eljárás, ahol megpróbálunk egy számunkra elfogadható egyensúlyt találni 4 dolog között. A fájl mérete, a videó minősége, a tömörítés gyorsasága és a különböző eszközökkel való kompatibilitás. Célom a magas kompatibilitás, ezért H264-es algoritmust fogom a tömörítéshez használni, és MP4 file formátumban fogom a videót csomagolni. Az MP4 formátumon engedélyezem a webes optimizálás lehetőségét is. Ez a ma általánosan használt webböngésző közel 100%-ában működni fog. A videók megőrzik az eredeti Full HD felbontásukat, ugyanakkor a felhasználható adatmennyiséget 5 megabit per másodperc értékre korlátozom. Így körülbelül 1 percnyi videó 40 megabyte tárhelyet fog felhasználni. A tömörítés gyorsaságára közepest állítok. A program, amit használok, teljesen ingyenes, Handbrake-nek hívják, és elérhető számos operációs rendszerre is. Miután végeztem a videók tömörítésével, elhelyezem őket a megfelelő mappákban.
A videófájlokat ugyanúgy nevezem el, mint a mappájukat. Egyes videókhoz készítettem korábban feliratot is. Ezeket a feliratfájlokat is elhelyezem a mappában. Fontos, hogy a feliratok VTT formátumban legyenek, különben a böngésző nem tudja őket majd megjeleníteni. A feliratfájlok egyszerű hu.vtt nevet adtam, utalva a felirat nyelvére. Hogy az anyagok ne csak videó formátumban legyenek fogyaszthatóak, így elhelyezem a videó hanganyagát MP3 formátumú hangfájlként is minden egyes mappába. A hangfájl neve azonos lesz a videófájllal. A videókhoz tartoznak borítóképek is, melyeket szintén elhelyezek a hozzátartozó mappába. A képek neve azonos lesz a videófájlokéval. Ugyanakkor beszélnünk kell a képek tömörítéséről is, ugyanis ez jelentősen befolyásolhatja a weboldal sebességét. A problémakör hasonló a videó tömörítéséhez, azaz egy kompromisszumot kell találnunk a minőség, fájlméret és kompatibilitás között. Szerencsére a tömörítés sebességével itt nem szükséges foglalkoznunk, mert nem jelentős a mai számítási kapacitások mellett. A célom, hogy a 2024-es magyarországi mobil internet sebességét figyelembe véve egy gyorsan betölthető weboldalam legyen, mely számos eszközön jól jelenik meg. Ezért a képfájlok méretét 100 KB alatt fogom tartani, és JPG formátumot fogok használni. A képek felbontását úgymond Full HD-ban maximalizálom, ami 1920 pixel széles és 1080 pixel magas. Bár ebben a videóban nem térnék ki rá, említés szintjén érdemes megjegyezni, hogy ennél a megközelítésnél léteznek jobb megoldások, de elvégzésük több időráfordítást igényel. Például lehetőségünk van a képeket többféle kódolási eljárással és méretben elhelyezni, majd utasítani a webböngészőt, hogy válassza a legmegfelelőbbet az adott eszközre. A képek tömörítésére számos és ingyenes program létezik. Az egyik ilyen a böngészőből elérhető Squoosh is. Az én esetemben a lépések a következők a Squoosh használatával. Először behúzom a tömöríteni kívánt képet. Ezután kiválasztom a tömörítési algoritmust, ami MozJPG lesz. A quality, azaz minőségcsúszkát úgy mozgatom, hogy a kép mérete 100 alá kerüljön éppen. Közben lehetőségem nyílik arra, hogy lássam a különbséget a minőségben tömörítés előtt és után. Végül a letöltés gombbal letöltöm a tömörített képet, amit bemásolok a megfelelő mappába, és felülírom a tömörítetlen változatot, ha szükséges. Most pedig el fogom készíteni az első oldalt. Ez az Egy angol levelei a magyaroknak című videóm alapján fog készülni. Tartalmazni fogja a videót, a hanganyagot, a videó címét és a felolvasott szöveget. Első lépésként megnyitom az ehhez a videóhoz tartozó mappát. Ide fogok majd egy új szöveges fájlt létrehozni. Ez úgymond webfájl lesz, amit leggyakrabban HTML fájlnak hívnak. Fontos, hogy ezt a fájlt index.html fájlnévvel mentsük majd el, melyben értelemszerűen a HTML fájl a formátumra, kiterjesztésre utal. Nyissunk meg egy olyan egyszerű szövegszerkesztő programot, mint Windows-on a jegyzettömb. Első lépésként csupán bemásolom a videó címét és a felolvasott szöveget. Ezután elmentem a dokumentumot. Ha megkérdezi a szerkesztő, hogy milyen kódolással mentünk, akkor válasszuk az UTF-8-as kódolást. Az elmentett dokumentumra kattintva meg tudom azt nyitni egy webböngészőben. Ugyanakkor észre kell, hogy vegyük, hogy a szöveg hibásan jelenik meg, furcsa karakterek és elveszett tagolások. Ez azért van, mert semmit eddig nem tettünk annak érdekében, hogy megfeleljen a HTML fájlunk a szabványoknak. A következő lépésekben módosítani fogjuk a szövegszerkesztővel a fájlunkat. Azt bármikor menthetjük, majd a böngészőt frissítve láthatjuk az eredményt is. Ahhoz, hogy megfeleljen a dokumentumunk a szabványoknak, el kell helyeznünk a megfelelő HTML parancsokat a szövegben. Ezeket a parancsokat HTML tageknek vagy tagnek hívják. Ezeket a tageket érdemes megtanulni, de az internetes keresőkben is könnyen megtalálhatóak. Az első tag a doctype HTML, amely elmondja a böngészőnek, hogy ez egy HTML fájl. A második tag a HTML lang hu, amely közli a dokumentumban használt nyelvet. A head tag a dokumentum fejlécét jelöli. Ide jellemzően olyan dolgok kerülnek, amelyek az oldalunkat közvetve befolyásolják, és nem a fő tartalmi elemek. A
Vissza per head tagjelöli a fejléc tartalmának a végét. Látni fogjuk, hogy a legtöbb HTML tagnek van egy nyitó eleme és egy záró eleme. A body tag jelöli a dokumentum törzsét. A lényeges és látható elemek ide szoktak kerülni. A dokumentumunk végén el kell helyeznünk egy vissza per body és egy vissza per HTML taget is, amit még a böngésző tudtára kell adni, hogy milyen kódolással készült a szöveg. Ezt a meta charset UTF-8 taggel tesszük. Ha elmentjük a dokumentumot és frissítjük a böngészőt, akkor látható, hogy a karakterek már helyesen jelennek meg, ám de a szöveg még tagolatlan. Ezt most orvosoljuk. A H1 taggel körbeüleljük a címet. Létezik még H2, H3, stb. Tag is, amelyekkel alcímeket és fejezeteket hozhatunk létre. Ezeket hamarosan használni is fogjuk. Bekezdéseket, avagy paragrafusokat a P tag segítségével hozhatunk létre. Ezt a szövegrészt 3 paragrafusra bontom. Lehetőség volna a BR tag segítségével új sorokat hozzáadni, de erre éppen nincsen szükség. A dokumentumot elmentve és a böngészőt frissítve látható, hogy oldalunk már is tagoltabb. Most pedig illesszük be a videót a videó tag segítségével. Ezen a taggen belül használjuk a source taget arra, hogy meghatározzuk a beillesztendő videófájl nevét és típusát. Ezzel a példával láthatjuk, hogy a tageknek adhatunk paramétereket is. A videó taghez hozzáadhatom a controls paramétert, és így mutatni fogja a felhasználónak a videó lejátszásához, megállításához és egyebekhez szükséges gombokat. A preload none paraméter arra való, hogy ne kezdje el automatikusan betölteni a videót, ezáltal is gyorsítva az oldal betöltését. Végül a poster paraméter pedig a videó borítóképét határozza meg. Ha frissítem a böngészőt, láthatjuk, hogy a videó beillesztésre került, ám de kilóg a képből. Ezért a width 100% paraméterrel meghatározom, hogy a videó megjelenítése a böngésző szélességéhez igazodjon. Most pedig beillesztem a hanganyagot, avagy a hangos könyvet csak audio formában. Ehhez az audio taget használom. A controls paraméter segítségével engedélyezem, hogy a lejátszást segítő gombok megjelenjenek. Az src paraméterben pedig meghatározom a fájl nevét. Elmentve a fájlunkat és frissítve a böngészőt láthatjuk, hogy megjelent egy hanglejátszó is. A következő lépésben egy kicsit javítani fogom a tagoltságát az oldalnak azzal, hogy annak szekcióit megnevezem. Ezt a H2 tagek segítségével teszem. Létrehozok egyet a videónál, a hanganyagnál és a leírásnál. Ismét elmentve a változtatásokat és frissítve a böngészőt látható az eredmény. Hogy segítsem az oldal megértését és a tájékozódást, hozzáadok pár linket is az oldalhoz. Persze most még olyan oldalakra fogok linkelni, amelyeket még nem készítettem el, így ezekre kattintva hibákkal találkoznék. Ez nem gond, ettől még a linkeket létrehozhatom most is. Az első link a weboldal főoldalára mutat majd, míg a második link arra az oldalra, mely az összes hasonló Széchenyi hangos könyves munkáimat listázza majd ki. A linkeket az A tag segítségével tudunk létrehozni. Az A tag href paraméterében meg kell határoznunk, hogy mire is kívánunk hivatkozni. Itt megadhatnék akármilyen webcímet, amit beszoktunk írni a böngésző címsorába. Ezt abszolút módon történő hivatkozásnak hívják. Én azonban egy rövidebb formában kívánok hivatkozni a relatív módon történő hivatkozás segítségével. A relatív hivatkozás lényege, hogy azt mondjuk el a böngészőnek, hogy a jelenlegi oldal helyéhez képest hol keresse a linkelt tartalmat. A pont visszaper azt jelenti, hogy egy könyvtárral feljebb keresse, ami ezen az oldal esetében azt eredményezi, hogy a többi Széchenyi hangos könyvanyagot tartalmazó mappára mutat. A visszaper pedig 2 mappával mutat feljebb, ami pedig majd a fő oldala lesz a honlapnak. Ha most a linkre kattintok, akkor a böngésző a könyvtárakat és a mappákat fogja kilistázni. Hasonlóan egy fájlkezelő alkalmazáshoz. Azonban, amikor majd elkészítjük a többi weblapot és feltöltünk mindent a tárhely szolgáltatóhoz, akkor helyesen megjeleníti majd a linkelt oldalakat. Most pedig foglalkozzunk az oldal kinézetével. Bár az oldal így is használható, és a videó elején az igények meghatározásánál az egyedi kinézetet nem
nem tettem a célok közé, mégis kis energiával számomra kellemesebb érzést keltő küllemet szeretnék adni az oldalnak. Ugyanakkor ezzel el is érkeztünk a videó leginkább technikai vagy bonyolultabb részéhez. Itt parancsok egy listáját kell beletennünk a dokumentumba, amik segítségével a kívánt kinézetet elérhetjük. A parancsok egy része könnyen érthető és meg is jegyezhető lesz. Ugyanakkor néhány parancs működésének elmagyarázása igen hosszúra nyújtaná a videót, és inkább mellőzni fogom. Ezekre a kinézetet meghatározó parancsokra a szakma CSS-ként hivatkozik. Első lépésként a dokumentumunk head tagjei közé hozzáadjuk a style taget. Ezen a taggen belül fogunk létrehozni CSS utasításokat. Minden egyes lényeges utasítás után mentek és frissítem a böngészőt, így látható lesz a változás. Egy CSS parancs jellemzően úgy néz ki, hogy az első részében elmondjuk, hogy a dokumentum mely elemét kívánjuk formázni, majd pedig kilistázzuk a formázási tételeket. A HTML font size 16px segítségével beállítjuk, hogy az egész dokumentumban az alapértelmezett 16 pixel méretű legyen a betűméret. Mivel sok böngészőnél ez az alapérték amúgy is, így nem feltétlen fogunk változást látni frissítéskor. A H1 font size 1.6 em segítségével beállítjuk, hogy a H1 HTML tag betűmérete 1,6-szorosa legyen az alapbetűméretnek. A mi esetünkben a H1 tagben az oldal címe szerepel, így ott látjuk is majd a változást. A H2 font size 1.3 em segítségével az alcímeink betűméretét állítjuk be. Lehetőségünk van ugyanazt a formázást egyszerre több elemre is alkalmazni. Ezt tesszük a H1, H2, color, hashtag 003366, line height 1.2 használatával. Ezzel beállítjuk az oldal címének és alcímének színét egy sötét-kékes árnyalatra, illetve a sorok közötti távolságot is 1,2-szeresre növeljük. A betűszín megadását többféle módon tehetjük. Itt egy színkódot használtam. Használhattam volna angol szavakat is, mint red, blue, green, stb. A színkód használatával azonban precízebben kiválasztható a szimpatikus árnyalat. Az a color hashtag 0066cc text decoration none segítségével beállítom az oldalon található link színét a kék egy világos árnyalatára, illetve eltüntetem az aláhúzást. A P text align justify segítségével beállítom, hogy a bekezdések sorkizárt igazítást kapjanak az alapvető balra igazítás helyett. A video audio width 100% display block margin bottom 20px segítségével beállítom, hogy a videó és a hanglejátszó is teljes szélességét használja a képernyőnek. Továbbá ez meghatározza, hogy alattuk egy 20 pixel magasságú térköz is keletkezzen. A display block elemnek több hatása is van, de itt a legfontosabb, hogy biztosítja, hogy ezen elemek új sorba kerülnek. A legtöbb formázási parancsot pedig a teljes dokumentumra fogjuk célozni. Először beállítjuk az oldal maximális szélességét 800 pixelre a MaxWidth 800px használatával. A margók szélességét automatikusra állítjuk a Margin Auto segítségével, ez azt fogja eredményezni, hogy az oldalunk középre igazodik. A padding 20px egy 20 pixeles távolságot fog előidézni a képernyő széleitől. Ezt számítógépen nem igazán fogjuk észlelni, de kis képernyőkön, mobil készülékeken igen. A Font Family serif segítségével megváltoztatjuk a betűtípust. Itt megadhatunk betűtípus neveket, ugyanakkor fontos tudni, hogy különböző eszközök operációs rendszerű betűtípus támogatása eltérő lehet. A sorok közötti távolságot megnöveljük a line height 1.6 segítségével. A betűk színét sötét szürkére változtatjuk a color hashtag 333 által. Itt érdemes megfigyelni, hogy létezik egy sorrendiség a formázási parancsokat illetően. Jellemzően a specifikus parancsok élveznek elsőbbséget a kevésbé specifikus parancsokkal szemben. Ebből kifolyólag, bár a dokumentum betűtípusának a színét sötét szürkére változtatjuk, a fejlécek és linkek színe továbbra is kék marad, mert ők specifikusabban meg vannak határozva. Az oldal hátterének színét világos szürkére állítjuk a background hashtag F9 segítségével.
a betűméretet pedig megnöveljük a font size 1.15 em által. Ezzel el is végeztem a számomra elégségesnek ítélt formázást. Ugyanakkor van még egy speciális utasítás, amit alkalmazni kell és segíteni fog abban, hogy mobilbarát módon működjön az oldal. Ezt a MetaName Viewport Content with Device with Initial Scale 1.0 beírásával érhetjük el, melyet a style taggen kívülre teszünk. Sajnos ennek a sornak az elmagyarázása kissé technikai lenne, és nem érzem ebbe a videóba illőnek. Ugyanakkor jó hír, hogy elérkeztünk ahhoz a pillanathoz, hogy van egy használható oldalunk. Ennek mintájára létrehozhatom a többi videóhoz tartozó oldalt is. Azonban, mielőtt ezt megtenném, néhány használhatóságot javító, de szemmel elsőre nem könnyen észrevehető kiegészítést végzek. Az oldalnak adok egy címet, egy rövid leírást, és megnevezem az internet címet is, ahol elérhető lesz. Ennek haszna elsősorban az, hogy az internetes keresők találati listáján az oldal olyan címmel és leírással fog majd megjelenni, amit én megfelelőnek tartok. Bár nem garantált, hogy a kereső tiszteletben tartja majd az ajánlást, ha megfelelő címet és leírást adunk, akkor jó eséllyel így lesz. Nincs egyértelmű szabály arra vonatkozóan, hogy mi számít jó címnek és rövid leírásnak. Általában elmondható, hogy érdemes szerepeltetni a tartalomra jellemző kulcsszavakat vagy kifejezéseket. Illetve érdemes a cím hosszát 60 karakterben, a leírásét pedig 160 karakterben maximalizálni. Ezeket az információkat a weboldal fejlécébe tesszük, ahova a formázási utasításokat is helyeztük. A link rel canonical segítségével megadhatjuk az oldal internetes elérhetőségét. A title tagek segítségével pedig közzétesszük az oldal címét. Az oldal leírásának megadására pedig a meta tag description altípusát használjuk. És most elérkezettnek látom az oldal állapotát arra a szintre, hogy hasonló módon készítsem el a többi tartalmi oldalt is. Ezt nem érdemes végigmutatnom ebben a videóban, mert elég repetitív. Miként elkészült az összes tartalmi oldal, szeretnék létrehozni egy olyan oldalt is, amely kilistázza az összes elérhető tartalmat az adott kategóriában. Először elkészítem azt az oldalt, ami az összes Széchenyi felolvasást listázza. Hasonlatosan képzelem el, mint ahogy a YouTube listázza ki a videókat egy lejátszási listán. Azaz minden elemhez lesz egy előkép, egy cím, egy rövid leírás, és a hangos könyv hosszát is majd mutatni fogja. A látogató monitor méretét is szeretném figyelembe venni, így tableten vagy számítógépen szeretném, ha 2 oszlopban listáznák ki a tartalmakat, míg okostelefonon csak egy oszlopban. Végül az oldal tetejére még teszek egy kis rövid összefoglaló szöveget is. Ami a listázó oldal kinézetét illeti, szeretném, ha úgy nézne ki, mint az előbb elkészített tartalmi oldal is, azaz konzisztens legyen. Megtehetném, hogy lemásolom az egyik előbb elkészített tartalmi oldalt, és azt szerkeztem át, de a könnyebb érthetőség kedvéért inkább ismét egy üres szöveges fájllal fogok kezdeni. Először létrehozok egy új szöveges fájlt a Széchenyi István mappában. Ennek a fájlnak is index.html lesz a neve. Pontosan, ahogy a tartalmi oldal esetében is tettem, itt is először a vázát hozzuk létre a weboldalnak. Definiáljuk a dokumentum típusát, nyelvét, a karakterek kódolásának módját, beállítjuk a kezdeti nagyítási méretet, megadjuk a webes elérhetőséget, az oldal címét, az oldal leírását, létrehozzuk az oldal törzsét, melyet most még üresen hagyunk. A következő lépésben az oldalon már szemmel látható elemeket is hozzáadok. Ez az oldal címe, leírása és egy link a fő oldalra. Itt annyi újdonság történik, hogy használom a BR parancsot, ami nem tesz mást, mint hogy új sorba helyezi az utána lévő szöveget. A módosítás után el is mentem a fájlt és megnézem az eredményt a böngészőben. Természetesen még nem alkalmaztunk formázást, de hamarosan erre is sor kerül. Most pedig elkezdem kilistázni a hangos könyveket. Csak 2 elkészítését fogom bemutatni, a többit ugyanúgy kell majd hozzáadni. Először kiírom a címét a hangos könyvnek, a rövid leírását, majd a hosszát. A hosszát dölt betűvel szeretném megjeleníteni, ezért köré az i.html taget teszem. A következő lépésben beillesztjük az adott hangos könyvhöz tartozó előképet. Ehhez az img parancsot fogjuk használni, melyen belül meg kell adnunk a képfájl nevét és helyét. Ezek ugyanazok a képek lesznek, amelyek a videó borítóképei is.
tehát megtaláljuk őket az adott videó mappájában. A hivatkozás részeként megadom a mappa nevét, és a visszaperjel után a fájl nevét is. A width és height paraméterek segítségével beállíthatjuk, hogy milyen szélesen és magasan mutassa a képeket. A szélességet 330 pixelre állítom, ez ugyanis a legtöbb okostelefon képernyőjén ki fog férni. A magasságot azért állítom 186 pixelre, mert ez megfelel az eredeti kép méretarányainak. Ha nem adnék meg szélességet és magasságot, a kép akkor is megjelenne, de abban a méretben, ahogy azt elmentettük, ami jelen esetben túl nagy volna számomra. Végül pedig hozzáadom az alt paramétert a képhez. Az alt paraméter egy alternatív szöveget tartalmaz, melyet a böngésző akkor jelenít meg, ha a kép valamiért nem volna elérhető éppen. Továbbá az alt paraméter leírása hasznos lehet vakok és gyengénlátók számára, illetve a kereső robotoknak is. Az altag leírása alapvetően nem jelenik meg, illetve ez egy opcionális paraméter. A következő lépésben pedig beállítom, hogy a kép és a cím linkként működjenek az adott hangos könyv oldalára. A target aláhúzás blank paramétert használva pedig beállítom, hogy amikor a linkre kattint a felhasználó, akkor az egy új böngésző fülön nyíljon meg. Persze az oldalak linkelése most még nem fog jól működni, ez ugyanis fel kell majd töltenünk az elkészült honlapot a tárhelyszolgáltatóhoz. Van lehetőség arra, hogy a linkeket működésre bírjuk anélkül, hogy feltöltenénk egy tárhelyszolgáltatóhoz, de erre most nem lesz szükségünk. Most eljött az idő, hogy megformázzuk az oldalt. Első lépésként körbefogjuk a két listaelemet egy-egy speciális HTML paranccsal, mely arra szolgál, hogy hozzájuk tudjuk címezni a formázási listát. Mind a kettő lista elem elé teszek egy div class video elem parancsot, és egy visszaper divvel zárom. Itt a class paraméter az elnevezésre szolgál, és bármilyen nevet adhattam volna ennek a résznek, de azt választottam, hogy videóelem. Hamarosan elmagyarázzuk a böngészőnek, hogy hogyan is formázza meg ezt a részt. A div parancs alapesetben egy új sorba is mozgatja a közrefogott tartalmat, amit láthatunk, amikor a böngésző frissül. Az oldal fejlécében létrehozunk egy formázást tartalmazó style részt. Mivel azt szeretném, hogy ez az oldal nagyon hasonló legyen a tartalmi oldalhoz, ezért átmásolom ezeket a formázásokat egy már meglévő tartalmi oldal részéből. A változásokat láthatom is, ahogy elmentem és frissítem az oldalt. Látható, hogy a kinézet megegyező a korábbi tartalmi oldallal. Most pedig megformázom a kilistázott hangos könyveket. Először teszek egy sötét-szürke keretet köréjük a Box Shadow paranccsal. A paraméterei kacifántosak, de lényegében azt írják le, hogy milyen méretű, színű és esésű legyen a keret. A width paraméterrel egy maximális szélességet határozunk meg. A margin parancs segítségével megnövelem a távolságot a két hangos könyv között. A padding parancs segítségével pedig a fekete kerettől egy kicsit beljebb húzom a tartalmat. Így már szépen elkülönölnek egymástól a hangos könyvlista elemek. Ugyanakkor minden egy oszlopban egymás alatt helyezkedik el. Ez okostelefonon megfelelően néz ki. Azonban szeretném, hogy ha van elég hely, akkor két oszlopba kerüljenek a listázások. Ehhez el kell magyaráznom a böngészőnek, hogy az oldal melyik részét kezelje rugalmasan, oszloposan. Elsőként körbeveszem a hangos könyvlista elemeit egy új div taggel, melynek a videólista nevet fogom adni. Majd a style részen belül elmagyarázom a böngészőnek, hogy hogyan is jelenítse meg ezt a részt. A display flex és a flex wrap parancsok azt érik el, hogy rugalmasan tölti ki a helyet a listázandó hangos könyvekkel horizontálisan. Ha összébb húznám a böngészőt, és csak egy oszlopra volna hely, akkor mindent áttenne egy oszlopba. Végül a Justify Content Center parancs segítségével az elemeket középre igazítom. Ezután nincs más tennem, mint hozzáadnom a többi hangos könyvet is egyesével. Itt elég csak a végeredményt megmutatnom, mert a folyamat ugyanaz, mint az előzőekben látott. Most pedig a legutolsó oldal készítését végzem el, ami nem más, mint a fő oldal. Ez lesz egyben a legkönnyebb is, ugyanis a korábbi listázási oldalnál felhasznált formázási kódokat változtatás nélkül fel tudom majd használni. A fő oldalt egyszerűen képzelem el. Az oldal tetejére egy logó, alatta az oldal neve,
linkek a szociális média oldalakra, és végül link a 2 listázási oldalra. A linkek a listázási oldalra pont olyan előkép cím rövid leírás stílusban lesznek, ahogy a listázási oldalnál is volt. A főoldal index HTML fájlja abba a mappába fog kerülni, ahol a Széchenyi és Milton mappák is találhatóak. Ugyanide elhelyeztem még 3 képfájlt. Az egyik a CL Pro logó, a másik 2 pedig előképfájlok a 2 tartalom kategóriának. Első lépésként átmásolom az oldal vázának egy részét az egyik listázási oldalról. Megadom az oldal internetes elérhetőségét, a címét és egy rövid leírást is. Ezek után átmásolom a formázási részeket a meglévő listázási oldalról. Ahogy a listázási oldalnál is tettem, beillesztek ide 2 videólista elemet, melyek pont ugyanúgy fognak kinézni. A munkámat jelentősen megkönnyíti, hogy újra fel tudom használni a korábban megírt kódokat. Az utolsó tennivaló a logókép beszúrása, melyet pont ugyanúgy végzek, ahogy az előképek is beszúrásra kerültek. Utána az oldal címét is megadom, végül pedig a szociális médiákat is belinkelem, méghozzá úgy, hogy új böngészőfülön nyíljanak meg. Hogy tetszetősebb legyen, szeretném középre igazítani a logó címet és a szociális linkeket. Ehhez körbeveszem őket egy div taggel, amihez hozzáadok egy style paramétert. A text align center értéke a paraméternek középre fogja igazítani a tartalmat. Most, hogy elkészült a weboldal, elérhetővé kell tennünk mások számára. Ezt a köznyelv szokta úgy mondani, hogy feltölteni a szerverre, vagy felhőbe, vagy tárhelyre. Lényegében szükség van egy olyan számítógépre, amely a nap 24 órájában üzemel, és az internetes címét minden más számítógép tudja. Ennek az igénynek a kielégítésével foglalkoznak a különböző webtárhelyszolgáltató vagy felhőszolgáltató cégek. Technikailag lehetséges lenne, hogy bármely látogató közvetlenül a mi számítógépünkről érje el a weboldalt, amit készítettünk. Azonban ez sok szempontból nem praktikus a legtöbb ember számára. Tárhelyszolgáltatókból és az általuk kínált szolgáltatásokból is sokféle van. A tárhelyszolgáltatásokra érdemes inkább egy külön egész videót szentelni, így ezzel most nem foglalkozom. Internetes keresőkben könnyen találunk számos ajánlatot, mely már évi pár ezer forintért kínál domainnevet és tárhelyet. Az általam most elkészített oldal igazán minimális igényekkel rendelkezik, így a legtöbb szolgáltató alkalmas lehet. A weboldal feltöltése történhet többféleképpen, melyből most csak egyet mutatok meg. Ebben az esetben a tárhelyszolgáltató biztosít egy felhasználói felületet a weboldalukon számomra, ahol feltölthetem a fájlokat. Első lépésben egy zip fájlba tömörítem a weboldal tartalmát. Ezt a zip fájlt töltöm fel a szerverre, és ott kicsomagolom. A kicsomagolás után törölhetem az eredetileg feltöltött zip fájlt, mert már nem lesz rá szükség. A feltöltés végeztével tesztelhetjük, hogy működik-e a weboldal. A tesztelés témaköre elég mély, és szintén külön videót érdemel, így most csak pár ellenőrzést fogok végrehajtani. A legtermészetesebb nem más, mint hogy beírom a webcímet, és megtekintem, hogy az oldal megfelelően megjelenik-e. Ezt érdemes megtenni különböző típusú eszközökről is. A weboldalon megnyitok párat a linkek közül. Megfigyelem, hogy az oldal tartalma betölte, nem hiányzik-e valami, helyesen jelenik-e meg, a hangos könyv és videó lejátszható-e, illetve hogy milyen az oldal sebessége. Érdemes lehet valamelyik gyors és ingyenes tesztelő szoftvert is igénybe venni. Bár nem kívánom egyiket vagy másikat kiemelni, egyet mégiscsak használni fogok bemutatásul. Ez a Google PageSpeed Insights lesz, mely lényegében egy weboldal, ahol csak meg kell adnunk a webcímet, amit tesztelni szeretnénk. Ez a szoftver elemzi az oldalt sebesség, használhatóság, keresőoptimalizáltság és egyéb szempontok alapján. Ajánlásokat is tesz a hiányosságok javítására. Semmiképp sem egy csodaprogram, de ordas-hibákat jellemzően jól észre tud venni. Mint a képen látható, alapvetően jó értékeket adott a tesztprogram az új weboldalnak. Ugyanakkor felhívta a figyelmet több lehetőségre is, amellyel javíthatunk az oldal sebességén és láthatóságán is. Ezzel a végére is értem az egyszerű weboldal készítéséről szóló videónak. Nem a weboldal készítésével végeztem, sokszor mondják, hogy egy weboldal sosincs kész.
Sőt, ebben az esetben még tisztában is vagyok a hiátusokkal. Azonban a célom nem egy optimális weboldal, hanem egy használható weboldal elkészítése volt. Remélem, így is sikerült hasznos tudást átadnom. A következő videóm, ami erre fog épülni, pedig az optimalizálással fog foglalkozni.